Sziasztok! Ez a kis videósorozatunk első leckéje, és mi mással kezdenénk, mint a köszönéssel. Hola, ez a szia vagy sziasztok. Szerintem már mindenki ismeri, aki valamilyen formában kapcsolatba került a spanyol nyelvvel. És amit ugye itt érdemes megjegyeznünk az, hogy ez hát nem ejtjük az elején, a hát a spanyolban soha nem ejtjük. Hola. Nyugodtan ismételjétek utána, hagyok majd mindig egy pár másodpercet rá. Buenos días. Ez a jó napot, ezt főként reggel és délelőtt használjuk. Buenos días. Szedjük szét darabjaira, és nézzük meg, hogy mit is jelent pontosan. Bueno, ez a jó. Bueno. Dia, ez a nap. Dia. De ugye a kifejezésünkben az szerepel, hogy napok, días. Días. Tehát ha megnézitek, akkor a díjából, ugye ami a nap volt, úgy csináltunk többet, hogy hozzátettünk egy ezt, ez lesz majd a módja a spanyol nyelven annak, hogy többes számot képezzünk. Tehát, hogyha az egyből többet akarok csinálni, akkor egyszerűen csak hozzáteszek egy ezt. Nézzük meg akkor, hogy működne ez a jóval, mert hogy a melléknevekkel is meg tudjuk ugyanezt csinálni, meg is kell, majd megnézzük, hogy hogyan állnak egymással viszonyban. Bueno, ez volt a jó, hogy lesz belőle az, hogy jók. Buenos. Ugye itt is csak hozzátettünk egy ezt. Buenos. Tehát szó szerint azt mondjuk, hogy jók napok. Nézzük meg még egyszer, hogy van az, hogy jó napot spanyolul. Buenos días. Buenos días. És ugye azt látjuk, hogy a dia diktál ebben a kifejezésben. Ugye ő, majd mindjárt megnézzük, hogy a nemeket is, de egyelőre azt látjuk, hogy mivel ő többes számba van, ezért a jót is többes számba kellett raknunk. Ez a spanyolban mindig így lesz, hogy a főnevek mellett a melléknevek, azok mindig hozzáigazodnak nemben és számban. Tehát mivel a napból több van, ezért a jót is többes számba kellett tennünk. Buenas tardes. Ez a délután használjuk, ez a jó napot. Buenas tardes. És azt látjuk, hogy itt már nem csak többes számról van szó, hanem meg is változott egy kicsit a bueno, buena lett belőle. És ez azért van, mert az egyik hímnemű, a bueno, amikor óra végződik, akkor hímnemű dologra utal, és amikor ára végződik, akkor pedig nőnemű dologra, tehát bueno, buena. És akkor így látjuk, hogy nem csak nemekről beszélünk, hanem nemekről és többes számról, tehát ezért ugye lehet mind a kettőnek egy többes száma is. Buenóból lett buenos, ezt már megbeszéltük, és csináljunk akkor a buenából is egy többes számot, egyszerűen csak hozzá kell tennünk itt is egy ezt. Buenas. Buenas. Tehát a jóból igazából nekünk 4 fajta van, a hímnemű egyes szám, a nőnemű egyes szám, a hímnemű többes szám és a nőnemű többes szám. Tarde, ez a délután. Tarde. Hogy lesz a délutánok? Tegyünk hozzá egy ezt. Tardes. Tardes. És akkor itt van a teljes kifejezésünk még egyszer, buenas tardes. Buenas tardes. És ugye a tarde, ő egy nőnemű szó, a délután az nőnemű, ezért került mellette, és többes számba van, ezért került mellette a jó is többes számba, és nőnembe. Ha tetszik ez a fajta tanulási módszer, akkor próbáljátok ki ingyen a kurzusainkat, megtaláljátok őket a kurzusok.svspanyol.com oldalon. Köszönöm szépen!